Sziasztok! Üdv mindenkinek innen a Pest melletti Garden Lake-ről, ahol az eddigi legrövidebb rakósbotos horgászatomra invitállak benneteket. Mindössze 8 méter lesz az a pálca, amivel üldözőbe veszem a Garden Lake pontjait, és nem fogtok csalatkozni. Mint általában minden pontyozáshoz, a maihoz is etetőanyaggal készülök. Élőanyagot nem hoztam, kukoricákkal fogok horgászni, illetve egy-két pelettel, pumpálós pelettel is, meg olyan pelettel is, amit eredendően nem horogra szánnának, viszont az anyag elbírja, hogy feltűzzem. Etetőanyagból az új széria Walter Racert hoztam. Hoztam 3 kilót, de nem keverem be a harmadikat, mert szerintem nem kell a mai horgászathoz, elég a 2. Horogra való kukoricából viszont hoztam sokfélét, hiszen amivel etetek, az egy citromsárga színű klasszikus csemege kukorica lesz, és szeretem, hogyha ettől eltérő színű a horogcsali. Nem tudom, melyik működik majd jobban, ezért hoztam helyből 3 félét, egy narancssárgát, egy pirosat és egy fehéret. Meg van itt még egy lófogú zöld, ezt vagy a Csillaglaci, vagy a Sivák Matyi tette ide, ez nem kell. Szóval, ezek a csalik, van egy kis horogpeletem, ami nem horogpelet, még nincs forgalomban, nem horogra szánjuk, viszont tudunk vele horoggal horgászni, ezt majd még kipróbálom, és akkor jöjjön az etetőanyag. Az új Racer kaják, amint azt a nevük is mutatja, elsősorban versenyzésre termettek, de így 1-2 kilónyi mennyiségben remekül használható a konyhai horgászatra is. Ez a sweet corn, vagy édeskukoricás etetőanyag, ez kifejezetten nagyszemű, sárgás színű, tapadós anyag, ami jól elbírja a hozzáadott kukoricát, hiszen akkor használom elsősorban, amikor olyan halakra horgászom, amik már megszokták és szeretik is a csemege kukoricát. Fontos tulajdonsága ennek az etetőanyagnak is, hogy erősen aromás, kukorica illatú és nehéz. Ez az utóbbi tényező rendkívül fontos, mármint az etetőanyag súlya. Nem száraz állapotban kell ezt értelmezni, hanem vizesen bekeverve, és az a lényeg, hogy amikor a halak elúsznak fölötte, belekotornak, belekevernek, akkor kis halnál, bodorkánál, dévérnél kifejezetten előnyös az, hogyha az etetőanyag felhősen felmegy a fenékről, majd visszahullik. Pontyozásnál, kárászozásnál kifejezetten káros. Ezért arra törekszünk az ilyen etetőanyagok tervezésénél, gyártásánál, hogy bekevert állapotban gombóc, gyúrás nélkül is minden szemcséje süllyedjen, és ami fenéken van, az mindvégig lent is maradjon. Ez a kaja igen kevés vizet igényel, nagyjából 3 deci elég 1 kilóhoz. Ezt érdemes is egyébként rögtön az elején hozzáadni, majd egy 10-15 perc múlva ellenőrizni az állagát. Nem kell megijedni, hogyha a hozzáadott víz után egy ilyen pempős masszát kapunk. 10 perc és helyreáll a rend. Mivel nagyszemű etetőanyagról van szó, mindenképp érdemes a vizezés után lerostálni. Ettől nem lesz apróbb szemű, csak nem lesz csomós. Ennek a 8 méteres Power Carp rakósbotnak a tokjában 2 topset található, ami a bot 40 000 forintos árához képest nem kevés, de nem is sok.
ezért nem pazarlom el az egyik topsetet arra, hogy kupakoljak vele, mind a kettőt megszereltem horgászatra, és kézzel fogom dobni az alapot, és utána az etetést is, hiszen ezt a rövid távot kényelmesen és pontosan meg tudjuk így is horgászni. Akik figyelmesen követték az eseményeket, láthatták, hogy az etetőanyaghoz helyből adtam valamennyi kukoricát, és mégis etettem külön kukoricával. Ennek megvan az oka. Az etetőanyag gombócok viszonylag lassan oldódnak, és miután szétoldódtak, kis kupacokat képeznek a fenéken, és a kukoricát onnan ki kell túrnia a halnak. Amit viszont rászórtam a tetejére, ahhoz egyből hozzáfér. Mindkét helyen csak kárát tudok fogni. Sorban jönnek fehér vagy citromsárga csemege kukoricára, de hát nem ezért jöttünk, finoman szólva, úgyhogy amíg össze nem áll az etetés a pontyok számára is, addig megmutogatom nektek, hogy milyen felszerelésekkel készültem. A finomabbik topset az 0,8-as úszóval, 15-ös főzsinórral és 13-as előkével szerelt. Osztva van a súlyozás, behullóban, akár már víz közt is kapást érhetünk el vele. Ez ilyen esetben hátrány, a kárászok miatt nem előny, de azt nem tudhattam előre. Ennek a topsetnek a gumizása rózsaszín hidróval, oldalkivezetéses módon elkészített gumizás. Egyébként érdemes közelről megnézni,
ennek a kis 8 méteres rakósbotnak a topszetjeit. Meg van erősítve az anyag azon a részen, ahol mi magunk is egy egyszerű fúrással és egy teflonnal elkészíthetjük az oldalkivezetést, nem kell külön már a botanyaggal foglalkoznunk. A másik topset az 1 fokkal erősebb játékos, ugyanilyen oldalkivezetéses technika, de már fehér hidró. Ezt ugye akár 18-20-as zsinorig is terelhetnénk. Itt a főzsinór 17-es, az előke 15-ös, a horog pedig egy kifejezetten nagyméretű szakál nélküli Tubertini horog, és az olmozás is jobban leszorított láncolmozás, ez teljesen fenékre van téve, míg az előző inkább csak érintő volt, és ezzel próbálok majd pontyózni akkor, amikor már több hal is van előttünk, vagy ha éppen nagyon zavarnak a kárászok. Úgyhogy inkább ezt veszem most fel. Amint azt talán észrevettétek, sokkal kisebb eresztékre jöttem. Már egy 50-60 centivel vagyok fenék felett. Rengeteg kárász van, beálltak a kaja fölé. Lent is van a fenéken, de talán az éhség miatt folyamatosan a föntről behulló kukoricát szedegetik le. Óriási peca ez egyébként. Sajnos nem ponty, de folyamatos a kapás. Ha ez most verseny lenne, eszembe nem jutna pontyot keresni. Vízközti horgászatnál fontos, hogy elkülönítsük egymástól a szellemkapásokat, vagy túl korai kapásokat és a valódi kapásokat. Ugye behulló etetéssel horgászunk, nekirontanak ők mindennek már a felszín alatt is, és nagyon sokszor csak toligálják, húzigálják az úszót. Érdemes eljutni odáig, hogy az úszó rendesen beálljon, és stabilan víz alá menjen, és csak akkor bevágni. Ugyanis nagyon nagy a gubancolódás veszélye a kis ereszték miatt, a kipattanó cuccot fékezni kell menet közben. Nagyon intenzív ez a horgászat, és megéri várni egy pár másodpercet a valódi jó kapásra. Fehér kukoricával, sárga kukoricával már jöttek. Ezek a nagy szemek túl nagyok, megpróbálom ezt a kis peletet. Meg az az érdekessége, hogy narancsos illatú, lebegő, éppen kibalanszírozott pelet, ami éppen csak hogy úszik a víz tetején, hogyha ebben a kis tálkában megmutatom nektek, hogy működik, akkor rögtön látjátok, miről van szó. Szóval ezek a peletek normálisan alapból úsznak a víz tetején, de nagyon lassan jönnek csak fel, hiszen éppen csak lebegőre vannak állítva. Fel tudom tenni őket egy kis horogra minden gond nélkül, mert puhábbak a szokványos csali peleteknél, és a vízbe téve látható, hogy szépen lent marad. Ugyanaz, ami az előbb még a tetején úszott. És természetesen, mivel ez a pelet lényegesen lassabban süllyed, mint a bedobott kukorica, sokkal több esélyünk van a kapásra is. Az elmúlt fél órában biztos fogtunk
30 kárászt ezzel a módszerrel 10-től 40 dekáig. Nagy élmény tényleg, nagyon jó peca, de én most már lassan visszanéznék fenékre, és megpróbálnék halat fogni ott lent. Mivel a kisebb csalikkal odalent is ezek a kis kárászok dorbézolnak, ezért egyből egy ilyen nagyszemű pirossal kezdek, és pumpálok egy kis peletet. Hát, ha az is elkerüli a figyelmüket. Végre megtört a jég a nagy kukoricával, piros marasos kukoricával, ami egyébként halas ízesítésű, nem tudom, hogy számít-e így egy szemnél, nem gondolom. Végre nem kárászt ütöttem. A bokornál ott is van etetőanyag, meg van valamennyi kukorica, de talán a part közelsége miatt ott nincs olyan nagy csinnadratta, és nyugodtabban el van a nagy testű hal. Így sikerült akasztani egy jó pontyot. A Garden Lake-en szerencsére csak szakál nélküli horoggal lehet horgászni, ezért végre nem vagyok különc, mert én hobbiból nem nagyon horgászom már mással. Persze el tud menni a hal, de ez nem egy verseny, és sokkal kisebb kárt okozunk neki, mint a szakállas nagy horgokkal. Annak ellenére, hogy 40 000 forint ez a bot, nagyon jól ki lehet használni, főleg ilyen pontyos pecánál vastag a fala, hiszen 8 méterben nem feltétel, hogy könnyű legyen, és ezzel a plusz erősítéssel a kifúrt topset is megoldható, ki tudom vezetni a gumit, látjátok, már lerövidítettem, sokkal könnyebb dolgom van így a szákolásnál. Megvan! Nem kellett sokat várni a következőre. Azért húzom el ilyen gyorsan a bokortól, hogy bent a hosszabb gumival nyugodtan rúgja ki magát, és ne verje szét a többiek helyét. Ho-ho! Egy doktorhal! Egy compó! Hát az üzlet beindult. Ott a bokor mellett. Mivel a jó halakat ezzel a színes, kemény kukoricával fogtam, egy pár szemet teszek oda a bokor alá, mert ezt nem szedi fel a kárász, legalábbis egy kapásom sem volt még rá a pontyon és a compón kívül.
Megvan a mai nap legszebb hala eddig. Nem sok pontyot tudtunk fogni ebben a kárászrengetegben, de ez elsősorban rajtam múlt. Ugyanis ezzel a vízközti pecával annyira felpörgettem a helyet, hogy ezek az óvatos, nagyobb testű halak bizony nem érzik magukat jól ott a kárászok pörgése közepette. Ilyen szép tükrösök lakják ezt a vizet. De érdekes ez a távolság dolog. 8 méteres a rakósbot, azt gondolhatnátok teljes joggal, hogy hát milyen rövid ez a nagy 13-as botokhoz képest. Hát kérem, ezek a halak 3-4 méterre vannak most a parttól, teljesen oldalra horgászom, még 8 méter se kéne. Újabb pontja bokorból. Most, hogy lassultak a kárászok, főleg itt a bokor környékén, nem nagyon van belőlük, ugyanazt a citromsárga csemegekukoricát tűzöm, amivel letettem is. 2 szemet nagy horogra, 12-es horogra, erre jött ez a ponty. Nem voltam benne biztos, hogy nagy kárász vagy kis ponty, de most már láttam, hogy egy kisebb ponty. Ez a nap utolsó hala számomra. Dörög az ég, megfordult a szél, és a radarkép is azt mutatja, hogy pakolás van. Úgyhogy ezennel, ha sikerül megszákolni, akkor el is köszönök mára tőletek. Jó peca volt, nagyon intenzíven odaállt a kárász az etetőanyagra, utána dobott kukoricával, fölébredt a végére, nem is olyan pici. Szóval dobott kukoricával sikerült fogni víz közt ezeket a csodás kis teremtményeket. Jött köztük nagyobb is, 40-50 dekáig, aztán a bokor alól jött néhány ponty, és ez az utolsó kis sudárnyúrga pedig szemből, a fenékről. Találkozunk a következő részben, sziasztok!